Még eljöttem egy kicsit sétálni. Kurva jó az idő. Nem olyan szar, mint múlt héten volt. Egy kicsit szétnézek. Van itt a környéken egy nagyon régi, ősöreg cseresznyefa. Ez gyönyörű, szép fekete színű terméseket szokott hozni. Szétnézek alatt a hátamon valami csemete, és el tudom hozni, azt is beültetni. Az nagyon fasza lenne. Nem szeretem ezeket a kertészeti, agyon nemesített, oltott szarokat, mert nincsen jó tapasztalatom velük. Nőnek, egy darabig, aztán game over. És se puszi, se pás, semmi nem történik vele, az ember foglalkozik vele, kezeli, metszi, permetezi, és egyszer csak fogja magát, azt elpusztul. És az összes, tehát teljesen mindegy, hogy milyen fajta fáról beszélünk, mert mindegyik megmakkad. Tök mindegy, hogy milyen fajta. Lehet az barack, körte, szilva. Főleg a barackok az, ami nagyon kényesek. Úgyhogy keresgélek. Így az erdőben. Vadszilvát, igaz, hogy pici a termése, de az itt van, él. Enni, inni nem kér. Nem kell baszkódni vele, permetezni, meg kínlódni vele, meg így, meg úgy, meg amúgy. Az ember előteti, ha beáll, akkor utána szépen el van ő magának. Ugyanígy a barack. Ez amit említettem, amit mutattam is, ez a zöld, világos zöld héjú, és világos zöld, hát élénk zöld héjú, és világos zöld húsú. És sárgás zöldes húsú barack. Azzal nagyon foglalkozni nem kell, metszeni esetleg, nem árt, és ennyi. És el van ő magának, permetezni szintén nem kell. El van ő szépen magának, növöget. Aztán mondjuk az is gondolhat, egyet is elpusztul, de kisebb az esély rá. És ezen az úton, ahol most jövök, valahol itt bal oldalon lesz egy, ha jól emlékszem. Az a baj, hogy most már ledobálta minden a levelét, és nagyon nem könnyű észrevenni, hogy hol van. De az konkrétan itt volt valahol a kanyarba. Úgyhogy szerintem azt én most meg fogom találni. De viszont emlékeim, hogyha nem csalnak, akkor az valami nagyon nagy. Tehát ilyen már jó, mennyi, két-három újnyi vastag a törzse, az meg annyira nem szerencsés kiásni és átültetni. Nem biztos, hogy beáll. Még hogyha az ember egy kicsit meg is kurtítja, meg is metszegeti. Természetesen, amit látotok, sört, az nem alkoholos volt, hanem alkoholmentes. Mert átvezetek. És mint mondottam, volt céges autó, tehát annyira nem fog szórakozni itt se az autóval se. Na, hol van kutya? Nem tudom, nem látom. A picsába tűnt, pedig itt volt valahol sarkon. Nem tudom, mindegy. Megyek, sétálgatok, aztán majd még bekapcsolom a kamerát. Valószínűleg nem fog látszani a felvétel, most velem szemben van egy betonoszlop, és fönt ott a dombtetőn bal oldalt, a vastag ágakkal, ahhoz a cseresznyefához megyek. Nem tudom, mi látszik belőle, valószínűleg semmi, de hát ha ki lehet venni.
Itt van a következő. Hát ez már nagyon öreg. Ezt az állatok tartják karban. Itt van. Ez az. Ugyanaz a barack, amit én is ültettem, az a zöld színű húsú. Szokott is teremni, csak hát az állatok elintézik, megeszik. Fölzabálják, lerágják. Hát el van az itt magának már évek óta. Valószínűleg el is lesz még egy darabig. Elindultam visszafelé, nem jártam szerencsével. Nem találtam semmit se. Sajnos. Elfelejtettem felvételeket csinálni. Vagy felvételt. Hát ez van. Nem jött össze. Sziasztok!